Július elején őszbakjainkat megszokott területükön találjuk. Leginkább kondíciójuk javításával vannak elfoglalva. Az idő múlásával egyre gyakrabban láthatunk magányos vidákat az anyjuk felügyelete nélkül. Innen tudhatjuk, hogy kezdetét vette az üzekedést az őzek násza. Az érett bakokat már a suták közelében találjuk. Van, hogy üzekedés végéig velük is maradnak. A területes bakok gyorsan találnak partnert, a fiatalabb korosztály elindul keresni. Ilyenkor van igazán foganatja a síp hangjának. Persze érkezhet tapasztaltabb bak is a hívásra, de nem ez a jellemző. Van, hogy a vékonyabb sutahangra vagy vidahangra egy másik suta érkezik. Egyes bakok óvatosan közelednek, próbálnak szél alá kerülni. Mások a semmiből karnyújtásnyira is bejönnek. Akár rossz széllel is. Ez a kölyökbakok jellemzője. Jöhetnek a bakok rohanva vagy lépésben, ezért fontos a megfelelő hívóhely kiválasztása. Néha a suta panaszhangja az eredményes. Ha minden körülmény ideális, szerencsénk lehet az udvarlás egész folyamatát megfigyelni. Amit végül a borítás tesz teljessé. Ezután a bakok új suta után néznek, ha van még kedvük és energiájuk egy újabb nászhoz.